Arról Déri János már beszélt, hogy hol van Nagyatád, meg is mutattuk a térképen, aztán bemutattuk a szoborparkot is, ahol vagyunk, de a városról még egy szó sem hangzott el, és nem is láttunk belőle semmit. Hogyha Hamvas János tanácselnöknek mondjuk egy idegenforgalmi prospektusba invitáló mondatokat kellene írnia, akkor hogy szólna az? Azzal kezdeném, hogy Nagyatád nagyon szép kis emberléptékű város, rendezett utcákkal, terekkel, sok-sok zölddel, virággal, szorgalmas, melegszívű emberekkel. A város arányosan fejlesztett település, ezért is kaptuk meg 1983-ban a Hilde emlékérmet, ezt ismerték el ezzel a munkánkkal. Amikor 1971-ben Nagyatád város lett, akkor tulajdonképpen... Pillanatra tegyük hozzá, hogy harmadszor a történelem során, ugye? Igen, harmadszor a történelem során, mert korábban is volt már város, de ekkor még a község városias fejlődését ismerték el inkább. Ma már én úgy hiszem nagyatádiakkal együtt, hogy ma már igazi város Nagyatád, jól lehet itt élni, dolgozni, vagy ide látogatva eltölteni néhány órát. Mi az, amiért érdemes idejönni, hogyha mondjuk nem vagyunk nagyon messze a Balatontól, ahol rossz idő van, akkor mivel csalogatná ide a turistákat? Mindenek előtt az utóbbi években, a 80-as években szerettünk az idegenforgalmat fellendíteni itt a városban. Ezt azzal kezdtük, hogy felújítottuk és bővítettük a melegvizes fürdőnket, amely korábban is gyógyászati célokat szolgált, és amely már a 20-as években is komoly idegenforgalmi vonzerőt jelentett. Például a 20-as években 4 szállodája volt Nagyatádnak éppen emiatt. Ezt a fürdőt felújítottuk, gyógyászati célra szeretnénk használni a következő időben is elsősorban. A kórházunkban van is már reumatológiai osztály, a fürdő alkálikus vize a gyógyászatban elsősorban mozgásszervi megbetegedésekre és gyomorbántalmakra hat gyógyító hatással az orvosaink szerint. Erre is alapozva a budapesti Napsugár üdülőszövetkezet egy üdülőszálló építését kezdi meg a következő hetekben. Azt hiszük, hogy fel fog lendülni az idegenforgalom. Ezt az alkotótelepet a nagyatádiak már szívükbe zárták, szeretik, de úgy gondolom, hogy az ide látogatók figyelmét sem kerüli el. Azt hiszem, hogy talán ne is mondjunk többet, hiszen tulajdonképpen csak kedvet akartunk ahhoz csinálni, hogy eljöjjenek Nagyatádról. Tehát részben a szobrásztelep, részben pedig a fürdő miatt érdemes idejönni. Köszönöm szépen!